A község Makó közelében, attól északra Csongrád-Csanád vármegye délkeleti részén fekszik. Közvetlen szomszédja keletről Földeák, nyugati irányban pedig Maroslele. Nem tartozik a nagy települések közé, lakosainak száma jelenleg nem éri el az 500-at. Legfőbb nevezetessége az Árpád-kori alapokon nyugvó, hajdanán kőfallal és sáncokkal körbevett Szűz Mária keresztények segítsége templom, amely a falu déli végén található. Óföldeák a nevét a hagyomány szerint Szent Gellért egyik segítőjéről kapta, akit a híres püspök hívott Csanádra, és aki Gellért halála után több apátságot, illetve esperességet is alapított. A falu első okleveles említése első Károly idejéből, 1332-ből származik. Meg kell itt jegyeznünk, hogy a mostani település helyén eredetileg egy Deák-falva nevű település állt. Később a mellette húzódó Szárazér partján keletkezett egy azonos elnevezésű falu, ezért a megkülönböztetés érdekében az egyiket Földdeák-falvára, a másikat pedig Aldeák-falvára keresztelték. Aldeák-falva később elpusztult, a megmaradt Földdeák-falva pedig egy idő után leegyszerűsítette a nevét, így lett belőle Földeák. A település a csanádi káptalan egykori birtokához tartozott, és szépen gyarapodott. A 16. század közepén már 30 házból állt. Azonban a törökök nem kerülték el ezt a vidéket sem, az 1590-es években elpusztították Földeákot. A terület ekkor lakatlan pusztává vált, majd a törökök kiűzése után a királyi kamara birtokába került. A felvidéki gyökerekkel rendelkező návai família a 18. század elején költözött Csanád vármegyébe. Földeákot vegyes adományként Návai György szerezte meg 1729-ben harmadik Károlytól. Innentől fogva felgyorsult a falu életrekelése, egyes források szerint még nógrádi palócokat is telepítettek a községbe. A gyors fejlődést azonban ketté törte az 1845. május 28-ai árvíz, amikor a Tisza és a Maros is kilépett a medréből, és az itteni házakat teljesen elsodorta. A lakosság azonban megmenekült, és a víz visszahúzódása után az új falut nem itt, hanem 4 kilométerrel távolabb a Návai család Karabukai birtokán építették föl, ez lett Újföldeák, vagyis a mai Földeák, amely rohamos fejlődésnek indult. Mindenben nagy szerepe volt az 1854 és 71 között ott szolgáló Oltványi Pál plébánosnak, aki romantikus stílusú templomot építtetett, valamint több helyi alapítványt is létrehozott. Ezen kívül a lakosság piac és vásártartási jogot kapott, sőt állandó orvosi ellátás és gyógyszertár is működött a faluban. Az árvíz által elpusztított régi települést ettől kezdve hivatalosan Pusztaföldeákként, Óföldeák pusztaként, majd Puszta-Óföldeákként említették, az emberek viszont egyszerűen csak az Ófalu nevet használták rá. Az árvíz ellenére teljesen nem néptelenedett el a település, sőt szép lassan gyarapodni kezdett. Olyannyira, hogy a 20. század közepén ismét önálló közigazgatást harcolt ki magának, ettől fogva a neve hivatalosan is Óföldeák lett. Igaz, 1970-től történt egy kis visszaesés, ekkor Földeákkal közös községi tanácsot alkotott a falu, de a rendszerváltozástól kezdve ismét saját képviselőtestülettel rendelkezik. A község római katolikus templomát egy kunhalom tetejére emelték valamikor az 1400-as évek második felében. Védőfala nem sokkal később, a 15. és a 16. század fordulóján épült. A török hódoltság idején rommá vált templomot a 18. század első felében az új birtokos Návai család újjáépíttette, az 1520-as évek végén beomlott gótikus boltozatát kazettás famennyezettel pótolták. A mostani templom hajóhoztának azonban csak a 2/3 állították helyre, megszenteltették és megszervezték a plébániát is. Návai János 1810-ben az épület déli oldalához sárba rakott téglából oratóriumot emeltetett, illetve a hajórészt az eredeti hosszára kiegészítette, amelyben a karzat is helyet kapott. Az 1845-ös árvíz után, mivel a lakosság többsége elköltözött, a régi templom felszerelését átszállították az új földeáki templomba. Az Ófalu templomának tornyát az 1870-es években Návai Károlyné a tető alá bontatta vissza. Magát az épületet magtárként kezdték használni, később pedig dohánylerakatként is működött. Az eredeti funkciót csak az első világháború után kapták vissza a régi falak,
Az akkori birtokos Návai László 7 éves szibériai hadifogságában megesküdött, hogy ha túléli a viszontagságokat, akkor helyreállítja a falu templomát. Mindez 1923-24-ben meg is történt, a szerencsésen hazatérő Návai László újból fellendítette a közösség hitéletét. Új templomtornyot emeltetett a 17. század építészeti stílusának megfelelően, és egy szárnyas oltár is készült, amelyen az egykori 4 búcsújáró helyen, Nagyszombatban, Máriaradnán, Fiumében és Fraknóban található Mária képek másolatai láthatók. Az újjászületett templom felszentelésére 1924. május 24-én került sor. Az ünnepségen Glattfelder Gyula csanádi püspök Szűz Mária kegyelmébe ajánlotta az épületet. 1989-ben Vályi Katalin végzett falkutatást, majd 1990 és 99 között Béres Mária vezetésével nagyirányú régészeti feltárásra került sor. Az ezt követő helyreállítás során a nemes szándék ellenére építészetileg nem odaillő Návai-féle tornyot elbontották, helyette egy fából készült huszártornyot emeltek a templomhajó közepére. Az üvegablakokat Szilágyi András tervei alapján pótolták. Az új fatoronyba 1995-ben visszahelyezték a 3 harangot is, de azok csak 1996. május 24-én délben, az áttelepülés 150. évfordulója alkalmából szólaltak meg ismét. A feltárási, illetve restaurálási munkálatoknak köszönhető a sáncok részleges helyreállítása is, valamint a rajta átívelő fahíd megalkotása. A településen a Návai családnak 3 kúriája is áll. A legnagyobb ma idősek otthonaként működik, egy modern épületkomplexummal kiegészülve. A másik a község külterületén, a Gencsháti uradalomban található, magántulajdonban van. A harmadik viszont Návai László egykori lakhelye a templom közvetlen szomszédságában áll. Az épület meglehetősen elhanyagolt állapotban van, nem látogatható, de legalább szabadon körbejárható. És ha már Návai Lászlóról van szó, ne felejtsük el leróni kegyeletünket az emléke előtt a templom kertjében, ahol több családtagjával együtt nyugszik. A Návai família több tagja is megérdemli az utókor tiszteletét. Az első birtokos, Návai György például nem csupán a falu újjáélesztésében, hanem Csanád vármegye török uralom utáni újjászervezésében is döntő szerepet játszott. Többek között ellátta a büntetőtörvényszék elnöki teendőit is, majd alispán és táblabíró is lett. Unokája Mihály volt vármegyei főügyész, főszolgabíró, végén szintén alispán. Második Lipót császár királyi tanácsossá nevezte ki, majd 1791-ben földeáki előnevet adományozott neki. A család másik ágán 1798-ban született Návai Mihály volt szolgabíró, 1841 és 45 között Csanád vármegye fővámszedője, ezután a megye másodalispánja. Érdekesség, hogy második házassága révén rokoni kapcsolatba került Csernovics Emíliával, az aradi vértanú Damjanics János feleségével. A két család között jó barátság alakult ki, olyannyira, hogy Damjanics az aradi fogságában a feleségéhez írt leveleiben kétszer is megemlékezett Návai Mihályról. Megemlítendő Návai Sándor is, aki 1848 nyarán még diákként beállt a 3. szegedi honvédzászlóaljhoz, és előbb a délvidéken, aztán a tavaszi hadjárat idején a főhadszintéren küzdött alakulatával. Szolgált Damjanics János és gróf Leiningen-Westerburg Károly mellett, valamint részt vett Buda visszafoglalásában is. A család másik ágán ugyanekkor Návai Tamás, a szabadságharc előtt volt országgyűlési képviselő, 48 márciusában a nemzetőrség egyik szervezője, majd kormánybiztos, a kiegyezés után pedig Csanád vármegye főispánja. Szintén említést érdemel, hogy 1919. április 29-én 2 návai, Lajos és Iván esett áldozatul a Tanácsköztársaság vörös terrorjának. A templomot az első világháború után felújító Návai László és testvére Aranka családot nem alapítottak. Néhány száz holdon gazdálkodtak, Aranka emellett kiterjedt karitatív tevékenységéről is közismert volt. Róla nevezték el a faluban ma is működő idősek otthonát. A 2 testvér visszafogott életvitelének, a helyi közösség iránt tanúsított folyamatos segítőkészségének köszönhette, hogy a II. Világháború után azon kevesek közé tartoztak, akiknek nem kobozták el valamennyi ingatlanjukat,
és bár a hatósági zaklatásokat nem tudták teljesen elkerülni, nem üldözték el őket. Mind a ketten ófölddeákon maradtak, és 1954. novemberében mindössze 3 nap eltéréssel hunytak el egykori cselédjük házában. Úgy gondolom, a falu jó példája annak, hogy kellő akarattal hogyan tud talpra állni egy közösség mind fizikai, mind lelki, szakrális értelemben. Hiszen Ófölddeák kétszer is megsemmisült, de mindkétszer újra benépesült, ahogyan a többször elpusztult, illetve más célokra használt temploma is végül újjáépült, és ma szebb, mint valaha volt. Mindez példaértékű, nem csak helyi, de össztársadalmi szinten is.